Hát sziasztok, itt vagyunk a következő részben, és akkor nem is akarom már az elején tovább húzni a dolgokat, úgyhogy Pétis Show szórás lesz. Pétis Show. Na, azt mondja, hát szórunk egy kis műtrágyát adunk ennek a ganei repcének. Azt mondja, hogy hogy van ez úgy van, kérem szépen. Hogy B. Úgy de szépen mellé teszi. Mondjuk bele is megy valami azért. Jó, bele is megy valami azért, tényleg. Néha úgy szordogál bele egy kicsit. Ami amúgy azért úgy nem baj. Néha, hogyha úgy szór egy kicsit a műtrágya szóróba is, de... Jó. Nem akarom annyira összetaposgálni. Úgyhogy kocsira szórta. Jó, mindegy. Akkor ezeket úgy oda lerakom. És akkor majd megnézzük a következőt. A következő alanyunkat. Oda le, hoppá. Na, kocsi, hoppá. Jó, akkor nem is toljuk tovább. Na, akadj fel, légy szíves. Hát ez így nem fog menni. Ez így nem fog menni, úgyhogy ebből baj lesz. Ezt én mondom, Maunika. Na mindegy, az a lényeg, hogy ez így nem lesz jó, de nagyon nem. Hát mi ez? Hát ez nem volt benne a tervbe. Hogy nem fogja felvenni a dolgokat. Ez nem volt benne a tervben. Lejjebb még... Kijebb nem lehet nyomni. Valahogy. Valamivel kijebb nyomni. Semmi. Semmit nem lehet. Az fasza. Szóval magyarul nem fogom felvenni sehogy, mi? Hát pedig... pedig ez így érdekes lesz, mert... Nyilván úgy terveztem azért, hogy... valahogy én azt adom, fel is fogom venni, tehát... Ja, jó van. Bocsánat. Úgyni. Hogy vajon végig bele szórja? Ja, elvileg... Nem baj, hogy amúgy úgy mellé szólja, de így is megy bele, tehát ez a lényeg. A pét is jó. Jó, meg is telt a szóró, úgyhogy azt ott oda leteszem. Mert abban még van elvileg. Úgy, ügyesen. Jó, nem baj. Na akkor... Emelünk egy kicsit, ezen, úgy, ez már a szóró, nem, ez még nem a szóró, melyik lesz a szóró, a következő, ez lesz a szóró, jó, akkor adjunk neki szépen, szépen és okosan. Aztán kéne most már nagyon olyat csinálni, mert ki fogok futni az időből, hogy el kéne vetni a lucernát. Ahhoz előtte be kéne szántani mi a fenét, a... nem jut eszembe, a füvet, mármint ezt a kaszálót, szerűséget. Ezt a kaszálószerűséget. Ugye fel kell szántani. Aztán azért vettem ennyi műtrágyát, mert azt is le akarom szórni utána. Hogy azért nyilván az se legyen olyan szar, tehát az is arról is lejöjjön egy mondjuk egy 100-200 bála, mert lesz most annyi, mert most több lucerne lesz, mint most volt.
Most több lucerna lesz, mint most volt, hát ezt jól mondtam. Na mindegy, az a lényeg, hogy... ezt leszórjuk, és akkor utána megyünk, felszántjuk azt a kis valamit. Azt a kis valamicskét. Felszántjuk. Aztán... szerintem kimegyünk. Hát ha le, hát hogyha lesz rá idő, nyilván csak akkor kimegyünk még vetni is. Bár nem tudom, hogy arra már hogy fog idő maradni. Jó kérdés. Nagyon-nagyon jó kérdés. Ez tényleg egy nagyon jó kérdés. Jó, azt mondja. Jó. Jó, azt mondja. Jó, azt jó. Ki fog fogyni, nem? Nem bírja ki végig. Á, nem bírja. Még lesz itt egy pár méter, amit vissza kell jönni. És már ki is fogyott most. Jó, akkor... megnézzük azt a... zsákot. Mennyi van még ebbe? Ezzel lefele. Akkor egy kicsit neki tolatunk fele, mert rájük. És akkor... ó, hát van még ebbe, hogy ne lenne. Úgy ne. Hát hogy ne volna? Ennyi volt. Nem sok azért. Mindegy. Ó. Hát tolatni se tudok, meg vezetni se tudok, meg én már semmit nem tudok. Basszatok le. Én már semmit nem tudok. Jó. Hoppá. Jó, akkor ezt most próbáljuk már meg egy belső nézetből. Ja, itt ül mellettünk a kis gyakornokunk. Akkor neki, hogy itten ne legyen melege, nyitunk egy ilyet. Meg egy ilyet. Hátsó ablakot most komolyan nem nyitom ki, mert kiviszi a izé emelő. Na hát ebből sokat lehet így látni. Ez jó, hogy van csinálva. És akkor zsutj egy bejebb kéne állni. Ezzel az egésszel. És akkor remélem, hogy így már felbírom szedni. Itt a zsákot. Nem most akarok csajozni. Tehát nyilván zsákról beszélek. Tehát hagyjuk. Jó. Lengd ki magad. Lehet. Ó. 3%. 65. Jó, azért telik ez. Szépen okosan megtelik. A dolog, hát ez is kiürült, de akkor nem nyitok új zsákot, akkor ezzel a 90 pár százalékkal elindulok valahova. Mármint visszaindulok a sorba. Jó. Kicsit megszórtuk a zsákot, meg a pótkocsikat. Csak jobban, hát ha jobban gurulnak tőle. Nem a zsákok, hanem a kocsik. De szerintem az nem ér semmit. Jó. Most körbe kéne kerülni szerintem. Szerintem legalábbis úgy lenne értelemszerű. Ó. Bocsánat. Kis koccanás belefér szerintem. Itt láttátok a szembe, na majd ha visszafele jövünk, akkor mutatom. Ez is be lett lazítva, ez a mellettünk lévő föld, ehhez már nem nyúlok hozzá. Lehet, hogy majd kiigazgatom itt-ott. Vagy majd... visszafele visszük az egészet. Az a baj, hogy visszafele hozzuk az egészet, pedig akartam egy olyat csinálni, hogy akkor... de nem, hát ugyanúgy elhozza. Akkor mindegy. Akkor nem gondoltam semmit.
Aha, elviszi. Na, de minden. Á, meg így is. Azt nem szórja le azt a kicsit, ott a túlódat nem akarja. Hát... ér valamit, elért belőle valamit, de sokat nem, az az igazság. És akkor itt szemben van ez a... van ez a... mi a fene föld? Itt az a kis pici fű. A fene, jön, csak visszakor... jajjaj. Jó. Itt nem hagytam ki, mindegy akkor. Akkor nem csináltam semmit. Azt akarom még, hogy erre használ is valamit, vagy csak... vagy csak úgy szórom a világba. Hát erre nyilván nem használ semmit, te gyerek. Hát mégis mit használ, Jézusom? Egyik hülyeséget mondom a másik után. Látszik, hogy már megint éjszaka van amúgy, tehát... ez azért néha meglátszik rajtam. Akkor ez most... nem fog kelleni, ezzel én most be is megyek. Ez már nem kell. Akkor le van szórva ez is. És akkor... az ma megnőtt teljesen az a valami. Azt nem kéne leszórni. Azon gondolkozok. Hogy ez már felesleges. Lehet, hogy már felesleges végül is, vagy... úgyhogy ez alapból úgy lett vetve, hogy... hülyeséggel. Hát ez ennek már felesleges, úgy látom. Azért... oda már csak... hát egy kicsit megszórjuk az utat is most, na. Hát egy kicsit szívósabb lesz. Az a lényeg végül is. Jó, akkor ezt beviszem ide. Ebbe az épületszerűségbe. Igen, ebbe. Most nem a szóró, akkor ez lesz a szóró. Ennyi maradt benne. Hát akkor azt már ürítsük is ki. És akkor én azt oda leteszem a sarokba. Vagyis hát nem a sarokba, csak úgy, amennyire lehet. Szép raklapra. Ezt pedig ide teszem mellé, mert most, hát most egyenlőre legalábbis egyenlőre nem fog kelleni. Ezt pedig ide tesszük le mellé. Jó. Na hát most ez se fog kelleni. Úgyhogy ezzel pedig visszaállunk. Most már ezt becsukjuk. Amúgy is este van. És hát lassan este van. 18:57 ugye. Valóságban itt már ilyenkor sötét van. Vagyis ilyenkor, hát már 5 óra fél 5-kor majdnem úgy sötét van. Hát igen, ma tél van végül is. Akkor egy kis falcsiszolás kerékkel. Első kerékkel, nem, falcsiszolás tutoriál MTZ első kerékkel. Láthattunk az előbb. Jó, akkor most ide, ide akartam jönni. Jó. Hátsó le van nyitva. Miért van lenyitva? Ó, fel, akkor te itt fel, te ott ki. És akkor kiszállok, ugye a videó olyan szép laggos nekem az egész. Mindegy, azért csak felnyitjuk már, hogy felcsukjuk, felnyitjuk. Jó, gratulálok. Téged itt lehajtunk. És akkor elindulunk. Befele. Jó, hát ez elbírja ezt a két kocsit. És hát legalábbis szerintem elbírja. Az már nem biztos, hogy tényleg el is bírja. Nem fognak ezek lepotyogni amúgy? Vagy ezeket itt tartja valamilyen erő? Hatás. Mindegy, amíg nem látok itten elhagyva ilyen zsákokat. Addig nincs be... ó, nem potyognak ezek, jó van.
Ők oda vannak ragasztva, pillanat ragasztóva. Ilyen izé, amit a NASA használ az űrhajókhoz. Az ilyen speciális ragasztó. Azzal van oda ragasztva. Meg is látszik, mi? Minőségi. Jó, te még ott. De most nem csinálunk falcsiszolást. És most talán csinálunk, és még mindig nem. Jó. Jó, akkor őt ide leakasztjuk. Te most pihensz egy kicsit. 10-25-ös. Pihen egy kicsit. Aztán csinálunk egy reggelt. Egy reggeltet. Ó. Jó. Azt mondja, hogy 3, 2, 1. És már reggel is van. Remélem ez ki... Jó van, növényfejlődés ki volt kapcsolva, mert akkor... Abban baj lett volna. Na. Nem is ez kellik. Te vagy itt. Igen, te itt vagy. Akkor most egy pillanatra átjössz velem egy másik földre. Jó. Átfordítjuk. Összecsukjuk. És akkor átbaktatunk vele. Melyik föld is az? Hú, gondolkoznom kell rajta. Ja, tudom, jó van. Tudom már, hogy melyik. Most hirtelen nem ugrott be, de amúgy tudom. Még mindig rengeteg szántani való van, és már nem tudok mit csinálni neki, hát. Fene egye meg akkor, tényleg. Gizét kéne már kutassak egy jó 50-es vagy 55-ös MTZ-t. Vagy egy 552-es, az is jó lenne. Nem tudom, nincs hozzá annyira idegzetem, meg kedvem sincs hozzá annyira igazából, csak úgy lenne, és akkor jó lenne. Azt meg van oldva. Igazából ennyi lenne most a kérés, de hát, na. Ha kell valami magadnak, csináld meg. Azt meg van oldva. Hát igen. Ha csak siránkodok, hogy kell, meg izé, akkor attól még nem lesz, tehát. Most én itt mondhatom bárhogy. Azt mondja, ott lesz az a kerítésen belül. Na mondjuk azt érdekes lesz szántani, mert... hiha. Hiha. Érdekes lesz. Az mondjuk biztos. Nem is tudom, hogy kéne. Bekapcsolunk egy olyat, hogy O betű, tehát területek létrehozásának engedélyezése. Az már nem kell, mert zavar. Szerintem ki is lehet nyitni. És akkor hol kéne? Na most ez megfogott. Na mindegy, akkor csinálunk. A fene ugye... Majd látjuk, hogy lesz. Csináljuk azt, kész. Jó van. Nem kell ennyi füves terület, igazából az egy lényege van az egésznek. Majd most ugye lesz jövőre szalmabála is, meg mindenféle egyéb dolog. Tehát ilyen mit tudom én dolgok, tényleg. Úgyhogy meg lesz oldva. Hát próbálom egyenesre húzni. Valamennyire, mondom egyenesre. Mindegy. Nem nagyon fog sikerülni. Már nem sikerült, tehát már belegörbítettem, nem is egy barázdával.
Vissza. Jó, ott még ezt. Jó van. Ó, megy ez nekem. Csak most itt nem tudom, hogy... Na mindegy. Akkor azt mondja, hogy ezt itt hagyunk neki egy szép forgót. És... Vagy úgy kéne kanyarodni, hogy vissza ide mellé. Mondom mellé, de mindegy. Felmegy meg akkor. Nem ért a szép szóba, hogy mellé, hát nem igaz. Rába se. Na. Nyitunk egy ajtót, mert meleg van. Meleg, alias 24 fok, szóval meleg. Na, holnap eső van, úgyhogy... ha most annyira reálisan akarunk játszani, már pedig reálisan akarunk játszani, valamennyire, legalábbis megpróbálunk, eddig szerintem úgy nagyjából összejött. Akkor meg kéne várni az esőt, mert ahogy látom, eléggé porol ott a dolog. Pont nem, elbasztam, na mindegy. Tehát pont nem porol ez az eke. Mindegy, az a lényeg, hogy láttátok, hogy porol minden. Lehet, hogy megvárom az esőt, és akkor majd egy következő videó keretén belül pedig ez szépen meg lesz csinálva, meg mit tudom én. Kéne hagyni forgót. Valahogy, legalábbis próbálunk. Jó. Basszus. Na, azt a fát elvisszük, kis gajat. A bokrot kivisszük, annyi baj legyen. Forduljunk körbe, járjunk körbe. De ha már váltva forgatós. Ja, mindegy, addig se kell forgatni itt össze-vissza. Nem, de. Most megvan oldva. Na. Úgyni, menjünk szépen. Akkor ezt most szerintem... lehet, hogy meg kellett volna trágyázni. Csak ugye az a baj, hogy... hogy ilyen sima, tehát erre a füves területre nem engedik kiszórni a trágyát, tehát csináltok én neki bármit, hogy pattog ez meg. Össze-vissza, mint a gumilabda. Jaj, elnézést. Saját videómba bealszokat akkor ti, hát nem igaz. Na mindegy, az a lényeg, hogy... ugye nem engedi ilyen füves, sima területre, csak normális szántóföldre engedi a farming kiszórni a trágyát. Amúgy meg bekapcsolod, ugyanúgy pörög, ugyanúgy lent hagyja, mint hogy ugyanúgy szórja, csak nem marad lent a földön, de viszont ugyanúgy veszi el az anyagot, tehát igazságtalanság. Na. Mondjuk lehet, hogy azért, hogyha netán véletlenül valamelyik hülye gyerek bekapcsolná az úton, akkor legyen már minden tiszta trágya. Tehát lehet, hogy azért ugye ennek is van egy magyarázata, bár hülye gyerekek meg szerintem hozzá se nyúljanak az egész játékhoz, mert hogy elnézem mostanság, hogy ilyen tényleg miket művelnek ilyen Facebook csoportukban, meg jaj, Jézusom gyerek, te inkább dobd ki a kukába az egészet, tehát tényleg ezt gondolom így néha, hogy hogy került hozzád a mezőgazdaság, nem értem, mindegy. Szóval... Rába berk. Hát... ez nem lesz egy rövid munka, akárcsak a többi szántás. Mindegy, következő részig ez fel lesz szántva. Annyit megígérek. Mondjuk én már annyi mindent ígértem, sose tartottam még be. Legalábbis nektek. Tényleg egyébként rengeteg mindent ígértem, és én mégis itt vagytok és nézitek, tehát... ígérd meg, ne add meg, sose szegény itt az meg. Jó, hát azért, na nyilván nem így kell gondolkozni, de... na, tehát azért bizonyos kereteken belül kell maradni. Akkor inkább úgy mondom, mert... mert hát, ja...
Gyere hólánccal, gyere korbáccsal. A pukpak picsak úgy pattog. Az igen. Ó, terába. Terába, terába, milyen szépen bedűsz. Ja, vajak. Csak azt mondtam eldönteni, hogy itt a... nem biztos. Nem tudom lenni a textúránál, hogy most... Hát, de azért úgy látszik, de... Na mindegy, érdekes. Most lényegében a másik oldalon nincs is használva, mi? Hát nem baj az végül is. Addig se kopik annyira. Menjünk egy... belső nézetet? Hányunk. Ó. Hát igen, azért belső nézetben akárhogy nem lehet szabályozni, meg minden. Szerintem azért hogy mégiscsak nyilván életűbb, tehát... Mondjuk végülis milyen jó amúgy, hogy az előbb mondtam, hogy próbálok életűen játszani, amennyire csak lehet, és akkor én itt így konkrétan így megyek, tehát az jó, jó sikerült, mi? Annyira nem görbítette be, azt hittem jobban. Milyen eskanyarulatok lesznek benne, azért az jó, azért azt nem, de olyasmire számítottam. Na, gyermekem. Mibe akad meg? Mondja már meg. Na, azért mondom. Dobok egy hátast a rábának. De akkor megindul 20-szal fogja vinni az ekét. Na. Hát így is viszi 15-t. Akkor mit panaszkodok? Jó van, hely. Csak rába. Én is. Bocsánat, nem tudom, hogy így van velem, hogy én fáradt vagyok, pedig már egy kávét is megittam. Mindegy, az a lényeg, hogy hát azért rába, 2, 4, 6 fejeseke, 5 fejes, bocsánat, 5 fejes, 15-tel viszi, egy olyan talajon, ami szerintem körülbelül, tehát mondjuk, hogy még ugye sose volt felszántva, azért nem tudom. Hát azért azt úgy megkukucskálnám, hogy nyögne neki azért. Ugye ez jó kemény ez a föld, mert sose volt felszántva, tehát mindig ugye fű volt, kaszáló, jó meg lett taposva. Még gondolom nyomok is lennének benne, hogyha nem lenne ilyen gánya az egész farming. Tehát ja. Ez van. Jó. Akkor azt fogjuk most csinálni. Nem tudom hány óra. Ezt még mindig nem tudom. Nem tudok leírni. 28-kor kezdtem, hát mennyi lehet olyan? 20 percnél, 25 percnél tart a videó körülbelül, tehát... Hát igen, valamivel ki kell tölteni azért azt a... meglévő kis időt. Megoldom. Megoldom valahogy. Az a lényeg, hogy... hogy haladjunk is valamely... Ja, de a kettes az meg olyan föld, hogy... rohadjon meg! Bocsánat. Tehát az meg olyan föld, hogy még... hogy még úgy se lehet, hogy beállítod ugye hámunkásban, mert ilyen össze-vissza kacskaringolok, meg két pózna van a közepén. Vagy pont a hámunkás lesz az, aki azt meg fogja művelni. Még én is küszkölök vele, hogy mivel, hogy menjek ott el, nem hogy izé, még ez a hülye hámunkás. De... már itt nem tudna elmenni eleve a kerítés miatt, tehát... nem, hogy még ott kerülgetni a póznákat, meg... kacskaringózni ott a földön, meg mit tudom én mit csinálni, még közben, hogy gyors hokizik egyet, meg mit tudom én. Nem az a lényeg, hogy tapadjon a bélyeg,
hanem hogy azt kéne, azt kéne, hogy ugye oda elszórtunk három zsák műtrágyát. Hát három zsák műtrágyát. Három zsák műtrágyát. Akkor az azt jelenti, hogy ha oda elszórtunk három zsák műtrágyát, akkor ide majd el kéne, hát úgy csinálom, mintha lehetne állítani. Tehát akkor szerintem ide el fog menni azért egy 4-5 zsákkal, nem? Ez nincs olyan hosszú, csak széles. Van akkor ez, nem fog, hoppá, inkább előbb bemelt fel. Tehát van ez akkor ez a föld, nem? Szerintem ugyanolyan hosszú és szélesebb is. Ez, mint amit most szórtunk. Szerintem szélesebb. És ugyanolyan hosszú. Körülbelül legalábbis. Azt, hogy a számok mit mutatnak, az farmingba sose kell nézni. Jó, hát a számok, hát most olyan számokra gondolok, hogy na, tehát számok, de milyen 15 termész, meg mennyi gázolaj van, meg pillanatnyi fogyasztást, meg hogy majd belehasszok, meg kilométer, meg üzemóra, meg ilyenek, hanem azért, na, ez tehát más számokat. Na jó lenne ilyenkor csak beállítani, csinálja magától, és akkor elég gyűlnék a székbe, és akkor pihennék. Lecsuknám a szem, lehet, hogy elaludnék, akkor reggel felkelnék, és akkor látnám, hogy végzett. De nem! Tényleg milyen jó lenne, mindenhol meg lehetnék csinálni. Amit úgy értve mindenhol, hogy... Oh, mi van velem? Mármint úgy értve mindenhol, hogy ilyen helyeken, meg ahol ilyen póznák vannak, mint a túloldalt, meg ott egy bigboxer. Hát jó, az nem tudom, hogy... Ja, igen, mikor raktam fel a másodikat, vagy harmadikat, azt hiszem a pótkocsin rajta volt a rögzítés, ugye a bál rögzítés. És már volt rajta két zsák, és akkor rajta volt, és akkor úgy engedt, hogy össze-vissza dobált mindent, és akkor egyiket leakasztotta, mert egyik zsákot, és akkor eldobta a fenébe. És akkor azt úgy oda dobta el, ugye ott a telep mellől. Ugye azt úgy oda eldobta. És akkor, hát neki az ott úgy biztos jó. Bár én nem élvezem, hogy ott van, legalábbis hát nem, hogy nem élvezem, tehát most ugye nem is érdekel, már pedig majd az is fel lesz szántva. De mindegy. Azt mondja, hogy ez menjen beljebb itten. Ez megyen itten, össze-vissza beszélek, azt se tudom, hol vagyok. Jó, azért azt tudom. Tehát... Jó... Jó, már is fordulunk egyet, kettőt. És akkor nem soká meg lesz. Ez a vége is a dolgoknak. Jó van, menjen szépen. Gyere hólánccal, gyere korabáccsal. Amúgy tényleg ezzel az egy baj lenne, hogyha ezt meg lehetne csinálni, hogy szerintem el is aludnék. Most legalábbis ilyen helyzetben, mint amiben most vagyok, tehát hogy ez a... Mindjárt elalszok amúgy. Tehát hagyjatok. Nem azért, nem csak vicceltem, hagyjatok dologgal. Csak vicceltem, most nem kell kikapcsolni a videót, most ezért, hát... Szépen nézzétek csak tovább, mintha semmi nem történt volna. Azért nem mondtam azt, hogy mi se történt volna, mert... Hosszú. Mindegy. Most neki akartam állni magyarázni, de úgy vagyok vele, hogy fáradt vagyok hozzá. Ezáltal lehet, hogy mindjárt megszántom a forgót, és tényleg az lesz, hogy beállítom, hogy menjem. Ugye megszántom a forgót, és akkor ugye onnat azt kiméri, tehát úgy érzékeli, hogy... Már meg van csinálva, és akkor ugye azon nem megy át, még egyszer kikapcsol,
és akkor megfordul. Vagy úgy kikapcsol, hogy nem fordul meg, csak megáll az egész álmunkás, és akkor olyan, mintha be lenne fejezve. Viszont... Jaj, hát... Bocsánat, bán, tényleg ezért a sok ásítás, de... Meg kéne szántani a forgót. Na mindegy. Az a lényeg, hogy... Meg fogom oldani. Következő videóig, vagyis következő részig, úgyhogy azt fogjuk csinálni, hogy ez itt vagy ott fogjuk elmunkálni abban a részben, vagy már el lesz, és akkor csak erre gyors átszaladunk vetésre, aztán megy a szántás ezerrel, végezzünk, haladjunk. Jobb hangot csinálok hozzá, mint ami van. Jaj. Át csak érek, hogy leblokkod, hoppá. Na jó van. Azt mondja, hogy... nem is tudom, valahova... Hova kéne? Valahova ide. Valahova ide kéne, így. Úgy. És akkor úgy egy olyat csinálni. Jó. Öt le. Aztán szia, megvan oldva a hámunkás. Csókolom. Na, amúgy meg van egy projektom, amin dolgozok most, egy traktor, egy gép, annyit elárulok, hogy meg lesz osztva, tehát, vagyis hát úgy készítem, hogy megosztásra, az ugye még nem biztos, hogy meg lesz osztva, az a lényeg, hogy olyan erőbefektetésre készítem, hogy meg lesz osztva. Hát, ha még használja is majd valaki. Remélem azért. Ugye el fogjátok használni, ha megosztok valamit. Nagyon remélem. Ha már a mapot megosztásban semmi nem lesz, nem is... Semmi nem lett, nem is lesz belőle semmi. Úgyhogy... ez van. Nem is akarok kínlódni vele, meg mit tudom én. Majd rakok át egy... Tényleg amúgy sok mindent tervezek, munkaeszközt, mindent. Csak ugye hát arra még azért úgy rá kell jönni tényleg, hogy... Mert más, tehát másabb lett. Nem olyan sokkal, de másabb lett. És azért nem mindegy, hogy... Vagy mit, hogy csinálsz. Főleg ugye, ha megosztásra készül, mert akkor meg jön a sok izé, hogy... Jó szar lett. Dik, jó szar lett, akkor fog magad, azt csináljád meg. Hogyha annyira szorrat, azt akarod használni. Fogd meg magad, azt akkor csináld meg te. Na, meg van oldva. Na, nehogy már. Dik. Mindegy, ez most csak egy példa volt, mert tudom, hogy szoktak lenni ilyenek, hogy jó szar lett, meg mit tudom én. Akkor csináld meg. Akkor csináld meg. Ez minden munkahelyen így van szerintem. Meg úgy az egész életben. Jobbat akarsz, csináld meg. De úgy tényleg, tehát... És akkor sokan meg ráfogják, hogy... Hát de te vagy a izé, ez a te dolgod lenne. Mi az, hogy én dolgom? Örülj, hogy kapsz valamit... Fene legyen meg. Na, majdnem mondtam valamit. Istenem. És akkor csodálkoznak utána, hogy nincs semmi megosztva meg. Mit tudom én, sírnak, hogy ezt kéne áttenni, azt kéne áttenni. Csináljátok meg akkor, mert úgyse fog tetszeni. Vagy se meg tetszik, akkor ti nem olyat akartok, nektek még külön kell rá valami, meg mit tudom én, akkor menjetek a... oda. Ne. Istenem. Na, jó feles idegesítettem így magamat estére. Éjszakára igazából konkrétan. Kikapcsolom ezt a videót nem sokára, aztán
Ó, bent akartam eljönni. Meg azért ezt egy kicsit jobban meg kéne csinálni, tehát oda kéne figyelni rá. Pontos, ha nem is annyira nagyon pontos, de azért meg legyen csinálva. Normálisan, amennyire csak lehet. Szerintem megcsinálom, amennyire lehet. Hát, vagyis hát próbálkozok. Na, hát próbálkozni lehet mindennel, csak nem biztos, hogy sikerül is, meg nem biztos, hogy mindenkinek tetszeni fog. Akinek nem tetszik, azt el kell küldeni a bárhova. Akinek meg tetszik, azt szórakoztasd vele tovább. Én ezzel így vagyok legalábbis sokszor már. Tényleg szarok le mindenkit, meg jó, ez most nem is ide tartozik el. Ez, ennek majd meg lesz az ideje, mikor majd átváltunk egy kicsit komolyabb témába. Ennek majd meg lesz az ideje. Mindennek eljön az ideje a csatornán. Hú, amúgy meg 300 fele közeledünk. Már csak 28 vagy 27 feliratkozó, úgyhogy hú, azt a pár embert még össze kéne valahonnan szedni. Hát végül is ráérünk még. Igazából a fő célom, mindegy, ezt nem videó végén fogom elmondani, mert sokan úgy se nézik végig, úgyhogy csinálok is egy olyat, hogy hogy akkor én itt elköszönnék tőletek. Na szóval, hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomj egy lájkot, hogyha nem tetszett, akkor diszlájkolj, azt menj tovább. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!